Bombu odniesli do Košíc, kde ju následne zneškodnili. Bodolóban vasárnap 10. alkalommal rendezte meg a Víz és Élet non-profit szervezet a kelet-szlovákiai régió legszínvonalasabbnak tartott díjugrató versenyét. A 13 és 58 év közötti versenyzők főleg Kassa és Eperjes megyéből érkeztek. Ma már 50 ló versenyzik, körülbelül 45 versenyzővel. 4 kategóriában versenyeztek a lovák. Van egy 80 cm magas, 100, 110 és 120 cm magas verseny. A bodolói díjugrató verseny mindig hagyományos része a Szepsi napoknak, de az idei városi napok külső körülmények miatt csúsztak egy hetet. Én úgy gondolom, hogy mind a kettőnek van olyan tradíciója, vagy olyan hagyománya, hogy ide tudja vonzani, és hál' Istennek, hogy két terminusban ide tudja vonzani az embereket. A verseny egy-két kisebb esést leszámítva rendben zajlott. A vendégek szerint a jó szervezés és a kitűnő hangulat méltó indítója a 14. Szepsi napok rendezvényének, melyre a hétvégén kerül sor. A gazdag program mellett a tombola fődíja, mint minden éven, most is egy személyautó lesz.